nem születtek Petőfinek és Kis Balázs sem adatok. Bában írott tegnapoknak fejem biccentem, jól vagyok. Lefőtt kávé, ködös reggel, blúzomon egy folt ragyog. Tökéletlen életemben így tökéletlen maradok. Álomképű holdas éjjel, kaland bámul csillagok. Tarsajában a nagy semmi köszönti majd a holnapot. Aki szeret, így szeressen, amúgy meg kit is érdekel. Porból lettünk, porrá leszünk, a nagy csodákra várni kell.